Azt kérem, hogy fogadják a diói alany álmainkat olyan megértéssel és szeretettel, ahogyan megírtam őket sportolóink tiszteletére és megbecsülésére. Hajrá, magyarok, harsonaszok!
Petőfi Sándor versei sokunknak egyet jelent magyarságunkkal. Az egész úton hazafelé kezdeti vers nekem a kedvencem, és szerintem igen inspiráló. Úgy gondolom, hogy mikor egy sportoló a magyar színekért harcol, jó lesne neki azon gondolkodni, hogyha győz. Honfitársai örömére és becsületére aranyal tér majd haza. Remélem megbocsátják feleségemnek a kiejtési hibáit, nyelvünk a világon a legnehezebb, de ezzel a dallal tisztelek kultúránk előtt, kérem, hogy fogadják megértéssel és szeretettel. So each and every single
olimpiai bajnokunk, aki 10 olimpiai éremmel rendelkezik. Minden időn legsikeresebb, legeredményesebb, úgy kellett járni, mint lefelé. És közben kiderült, hogy még csellózni is tud keleti Ági néni. Annak később. Csellista. Azért kicsit örülök, hogy mégsem onnan ismerjünk Ági néni. Csellózom! Van valakinél egy cselló? Elkértjük a csellót. Tessék! Csellózaként. Ági néni, megpróbálnál? Látszol. Mi vált beszélgetünk? Használjuk a technikát. Ágnesnek akartam adni egy csellót, de azt mondta, hogy egy gerendát kér. Köszönöm szépen, de én el akarok mindent menni. Kedvében csitvárja! Nagyon szépen köszönjük, Ági néni!